Egyre többet beszélnek politikusok a választásról, nem csak a társadalom követeli, hanem látszik az, hogy választások közelednek. Elvileg jövő év, azaz 2026. október 27-én lennének a választások, hogyha addig nem történik valami, de ennek az esélye nagyon-nagyon kicsi. Izraelben mióta az elmúlt 80 évben azt hiszem, ha jól emlékszem, biztosan háromszor volt olyan alkalom, hogy egy kormány kiúszta a teljes 4 évet, és az eredetileg esedékes időpontban voltak a választások. Ennek egy része háborúk miatt volt, a nagyobb része pedig az, hogy általában itt a koalíciók eléggé sok pártból állnak össze, és ahogy a választások közelednek, minden párt egyre inkább megkezdi a helyezkedést, és próbálja úgy irányítani a választásoknak az időpontját, hogy a számára legkedvezőbb időpontban legyen, a felmérések alapján, közvéleménykutatások alapján, felkészültség alapján, és általában a politikai tér, a politikai térkép, a pártok mozgása alapján. Jelenleg a legtöbben azt gondolják, hogy valamikor tavasszal lesznek majd a választások, és erre valóban elég sok az esély. Ennek a fő oka az, hogy addigra valószínűleg, illetve hát nagyon-nagyon remélem, hogy addigra Gázában is véget ér a háború, visszatérnek a tuszok, és tulajdonképpen nem nagyon lesz, ami egyben tartja a jelenlegi kormányt. És éppen ezért megindultak tulajdonképpen a helyezkedések már most a különböző pártok között. Minden pártnak fontos az, hogy mi lesz a fő téma a választásokon, és azt hiszem, hogy ez most elsősorban a kormánypártokat érinti nagyon. Ugye a Likudnak az az érdeke tulajdonképpen, hogy a legkevésbé se a háborúról, illetve elsősorban ne az október 7-i tragédiáról szóljon a választás, hiszen ebben őket lehet leginkább támadni, ugyan ők próbálják a felelősség egészét rátolni a katonaságra, a hírszerzésre, és természetesen a katonaság és a hírszerzés hát nagyon nagyot tévedett és nagyon nagyot hibázott megbocsáthatatlanul október 7-e előtt, de ugye az is kétségtelen, hogy a felelősség mindig az aktuális kormányt érinti, nem beszélve arról, hogy a Hamas erősítése és a gázai övezetben való konfliktus fenntartása az elmúlt 15 évben lényegében Netanyahu politikájának egyik központi része volt. De most nem akarok belemenni ebbe, inkább egy általános térképet, politikai palettát szeretnék felfesteni, hogy nagyjából ismerjétek, hogyha látjátok a hírekben majd a különböző mozgásokat, ki kivel akar, kikit támad, ki kivel próbál együttműködni, hogy mégis milyen pártok vannak, és hogy néz ki nagyjából ma a politikai paletta Izraelben. Kezdjük talán a legegyszerűbbel, azaz az ultraortodox, vagy ahogy héberül mondják, a haledi pártokkal. Jelenleg tulajdonképpen három párt van jelen ebben a társadalmi rétegben. Az egyik a SASZ, mely tulajdonképpen a keleti zsidóságot, a keleti ortodox zsidóságot fogja össze, és elsősorban ők a szavazói. Bár nagyon sok vallásos, de nem ortodox keleti is szavaz, elsősorban az alsóbb ökonomiai rétegekből a SASZ-ra. A másik két párt, két askenáz párt, ők általában együtt szoktak indulni, Jádut Hatorá, azaz a Tóra zsidósága néven, de ez tulajdonképpen két pártot jelent, két külön irányvonalat az askenáz ultraortodoxokon belül, de én nagyjából mióta Izraelben élek, azaz az elmúlt 32-3 évben, ez a két párt mindig közösen indult a választáson, és ez minden bizonnyal így lesz a következő választásokon is. Az ultraortodox pártokat általában egyetlen dolog érdekli, ez a pénz. Tudom, hogy ez
nem meglepő, ez a minden politikai erő így van, de náluk ez tényleg így van, tehát hogy ők akármit megszavaznak, meg akárminek az ellenkezőjét is, amennyiben megfelelő pénzt és támogatást kapnak. Az egyetlen dolog tulajdonképpen, amiből nem engednek, az az, hogy az ultraortodox fiatalok vonuljanak be katonának, és teljes mentességet élvezzenek szemben a társadalom többi részétől. Éppen ezért számukra az a legfontosabb, hogy a központi témája a választásoknak ne ez legyen, hiszen amennyiben a számukra ez a legnagyobb támadási felület. Tehát ők azt próbálják elkerülni, hogy ez legyen a választásnak a központi témája. Számukra jobb, hogyha a háborúról szól, számukra jobb, hogyha a gazdasági helyzetről szól, számukra jobb, hogyha bármilyen más témáról. Innen, hogyha folytatjuk a jobb oldalon, akkor kezdjük talán a szélső jobb oldallal, ahol folyamatosan vannak kisebb-nagyobb pártok és pártmozgások. Jelenleg két nagyobb párt van ezen az oldalon. Az egyiket Smotrich, aki most jelenleg a pénzügyminiszter vezeti, a másikat pedig Ben-Gvir, aki aki egy szélsőséges, leginkább telepesek által vezetett pártot vezet. Én nagyon-nagyon nehezen tudom ezt a két pártot nem mindkét fasiszta pártnak nevezni. Elsősorban azért, mert hogyha fölcsapom a lexikont a fasiszta szónál, akkor nagyjából minden ott lévő ö, kifejezés, ott lévő ö, ö, lexikoni alak, hogy mégis mit jelent a fasizmus, ez nagyjából minden megtalálható ezekben a pártokban. Őket általában a szélsőséges, nem ortodox vallásos tömegek támogatják, de nem csak. Ismét nagyon sokan támogatják őket általában azok közül, akik szélső jobboldali gondolatokkal vagy világnézettel rendelkeznek. Ö, Ha innen jobb oldalról megyünk tovább mondjuk közép felé, akkor két másik párttal találkozunk. Az egyik Avigdor Lieberman által vezetett Izrael Beitenu, Izrael a hazánk párt. Ez is egy hagyományosan jobboldali, de pragmatikus párt, tehát ők az mondjuk sokkal kevésbé szélsőségesek, pláne az elmúlt években azt hiszem erősen elmozdultak a jobb, talán súrolták a jobb szélt, és onnantól mondjuk a jobb közép felé. Ők tulajdonképpen erősen támaszkodnak az orosz ajkú, az Oroszországból aliázott tömegekre, de ismételten nem csak ők szavaznak rájuk. Ők tulajdonképpen mindenkivel együtt tudnak működni. Voltak is tagjai baloldali kormánynak is, voltak tagjai jobboldali kormánynak is, és mint mondtam, ők elég pragmatikusak, tehát általában van egy jobboldali világnézetük, de rájuk nem lehet mondani azt, hogy mondjuk fasiszták lennének, vagy más szélsőséges kifejezést, egyszerűen egy jobboldali világnézet, de ugyanakkor nagyon liberálisok is, elsősorban mondjuk gazdaságpolitikában, illetve más társadalmi dolgokban, és hát ők talán inkább az egyik legnagyobb ellenfelük nem is annyira a baloldalon, hanem egy jobboldali pártok, hanem sokkal inkább az ortodox, ultraortodox pártok, akikkel elég nagy vitában állnak. Egy újabb jobboldali párt, a, ők a Bennett által vezetett párt, amely most elfelejtettem a nevét. Azt hiszem az is a neve most, hogy Bennett 2026 talán, vagy 25 valami ilyesmi a pártnak a neve, majd nyilván lesz egy jobb neve is a pártnak. Ez egy jobb középpárt, ők is elég pragmatikusak, ők is nagyon sok vallásos, de nem ultraortodox, hagyományőrző, vagy általában jobboldali nézetű szavaz rájuk. Nagyon sokan szavaznak rájuk azok közül, akik kiábrándultak az elmúlt években a Likudból, vagy más jobb középpártokból. Ők is együtt tudnak működni tulajdonképpen, én azt hiszem, hogy a Knesset bármely pártjával. A következő jobboldali párt, amit meg lehet említeni, ez a Likud. Őket egyre nehezebb elhelyezni bárhová, ők egyre inkább, hát ez egy külön téma lenne a Likud, lehet, hogy fogok csinálni egy külön videót róla. Tehát ők nyilván egy
szélsőséges jobboldali pártnak titulálnám ma a világnézetük alapján, illetve azon, amilyen törvényeket hoznak. De hát nagyon sok olyan törvényt hoznak, nagyon sok olyan megnyilvánulások van, amiket nehéz bárhova elhelyezni. Leginkább leginkább már csak önmaguk érdeklik őket, és a hatalom megtartása, a túlélés, ami mozgatja őket. Szavazóik jelentős része kimondottan hitből, Netanyahu szeretetéből szavaz rájuk, illetve hagyományosan a keleti zsidóság szavaz rájuk, akiket nem is érdekli tulajdonképpen az, hogy mit mond a párt vezetése, milyen törvényeket hoznak. Ők egyszerűen tényleg hitből a Likudra szavaznak. Tulajdonképpen ezek azok az emberek, akik azt mondják, hogy mióta családjuk van és szavaz, azóta mindig is rájuk szavaztak, és mindig is rájuk fognak szavazni. Egy kicsit ilyen törzsi jelleget öltve. Jobb középpártnak lehet talán két pártot említeni, az egyik a Gantz által vezetett párt, mely nagyon-nagyon sokat vesztett erejéből. Néhány évvel ezelőtt még Gantz tulajdonképpen a legsikeresebb politikusnak számított abból a szempontból, hogy a legnagyobb támogatottságot élvezte a választók körében, legalábbis voltak ilyen hónapok, amikor ő vezette a közvéleménykutatást. A parlamentnek 25, akár 30%-os többségét is meg tudta volna szerezni. De hát ez rövid ideig volt, és ma már az elmúlt hónapok mérései alapján be se kerülne a parlamentbe. Ennek a fő oka az, hogy egyszerűen teljesen követhetetlen az, hogy mit próbál csinálni. Ő megpróbált beállni megpróbált csinálni magának a Gánc egy ilyen én vagyok az, aki itten felelősségteljes felnőtt, aki minden oldalt megért, és aki megpróbál felelősségteljesen dönteni. És ez a felelősségteljes duma ment tulajdonképpen, és ezáltal lényegében semmiről nem mondott semmit. Nem mondott konkrét véleményt a gazdaságról, nem mondott konkrét véleményt az egészségügy vezetéséről, nem mondott komoly véleményt, egyértelmű dolgokat a társadalmi kérdésekről, vagy bármilyen kérdésről. Ő mindig csak azt mondta, hogy beszélni kell róla, és félre kell tenni a politikát, és csak felelősségteljesen. És egy idő után az emberek megértették, hogy ez egy üres duma, és nincs mellette semmi. Az egyetlen dolog, konkrét dolog, amit mondott, az az volt, hogy ő soha nem fog a Netanyahuval egy kormányba ülni, amit eddig háromszor szegett meg, és éppen most ajánlotta föl egyszerre a héten, illetve a hétvégén, hogy újra hajlandó lenne beszállni a Netanyahu kormányba. Így aztán se jobboldaliak, se baloldaliak nem akarnak már rájuk szavazni, úgyhogy ez teljesen kiüresedett. Ha csak nem olvad be a Likudba, vagy valami más csoda nem történik, akkor én erősen megkérdőjelezném azt, hogy egyáltalán bejut-e a következő parlamentbe. Ezt rászavazók egyébként általában azt lehet mondani, hogy egy ilyen jobb-közép réteg, amelyik rászavaz, amelyik még mindig elhiszi ezt a dumát. A következő párt, amit megemlítenék, az a Van Jövő, a Jesetit pártja, amiket hát a jobb oldal szeret baloldalra sorolni, ők vagy akár szélsőséges baloldalra is. Talán azt lehetne mondani, hogy a legtöbb szavazójuk is a liberális baloldalról jön, ugyanakkor Lapid, aki ezt a pártot, róla azért nehéz azt állítani, hogy ő baloldali lenne, ő sokkal inkább egy ilyen jobb-közép beállítottságú világnézetű ember. De kétségtelen az, hogy a liberális haladó gondolkodás és világnézet az, ami leginkább jellemzi ezt a pártot. Én magam egyébként többször is szavaztam rájuk. Ha megyek tovább innentől közép felé, baloldal felé, akkor a következő párt, amit meg lehet említeni, az az Avoda, az a munkapárt és a Meretz nevű pártból kialakult demokraták nevű párt, amelyet jelenleg egy volt vezérezredes vezet.
jelenleg egy elég népszerű politikus most a baloldalon. A két nagyon-nagyon régi párt az izraeli politikában, két baloldali párt, ők mind a kettő nagyon-nagyon meggyengült az elmúlt években. Ez egyrészt a folyamatos háborúknak a része, ami miatt általában nagyon meggyengült a baloldal, másrészt mindkét pártnak az elmúlt évtizedben nagyon-nagyon gyenge vezetőik voltak, és tulajdonképpen saját magukat verték szét. De most végre megértették, hogy máshogy nem megy, és muszáj összeállniuk, és egy eddig nem politizált a katonaságból nemrég leszerelt ezredes állt az érükre, és ez egy nagyon pozitív változás. Tényleg sikerült újra erőt gyűjteniük, és hát egy jelentős pártja lehet a következő Knessetnek. Én azt gondolom, hogy a 120 fős Knessetből több mint 10 képviselőt fognak tudni gyűjteni, akár talán valamiféle csoda folytán talán 12-15 főre is föl tudják tornázni magukat. Ehhez az kell, hogy az arab lakosságból is szavazzanak többen rájuk, illetve az kell, hogy hát a Jesatid kárára tulajdonképpen erősödjenek meg. Ha az átjárásokat nézzük, hogy melyik pártról hova szavazhatnak, akkor azt lehet mondani, hogy tulajdonképpen a Smotrich és a Bengir féle szélső jobboldali pártok között lehet átjárás. Lehet átjárás, amit már korábban említettem, a Likudból kiábrándultak felől, lehet valamiféle mozdulása, vagy mozgás a Lieberman féle vezette párt felé, illetve a Bennett vezette jobb középpártok felé. Ö, A Yesetid és Bennett között lehet mozgás, Yesetid és Lieberman között lehet mozgás, illetve Yesetid és a Golán vezette demokraták között lehet mozgás. Ja, lehet látni, hogy a Yesetid nagyon középen áll tulajdonképpen, és ők azok, akik talán leginkább elszenvedői szoktak lenni a különböző pártpreferenciák mozgásának. Ö, Úgyhogy ők tényleg egy olyan párt, akiről nem lehet tudni, hogy még jobban meg fognak gyengülni, és csak 8-10 főjük lesz a parlamentbe, vagy meg fognak erősödni, és akár 20 főjük is lesz a parlamentbe. Náluk tényleg mind a kettő elképzelhető. Ezen kívül van még három számottevő arab párt, akik közül kettő rendszeresen be szokott jutni a parlamentbe, a harmadik az elmúlt időszakban az ilyen hol bejut, hol nem. Azok egy kicsit a szélsőségesebb iszlamista párt, és a másik kettő pedig a kevésbé szélsőséges párt, az egyik tulajdonképpen inkább egy ilyen szocialista, kommunista párt, akik együtt indulnak általában egy Hadas nevű párttal, amelyik egy kommunista párt tulajdonképpen, ebben zsidó kommunisták, szélső baloldaliak, és arab baloldaliak egyaránt megtalálhatók. Ők hajlandóak baloldali pártokkal együtt működni. A kérdés az, hogy a baloldali, illetve a bal-közép, jobb-közép pártok mennyire hajlandók velük egy asztalhoz ülni. Náluk olyan is előfordult már, hogy kívülről támogatták mondjuk a kormányt, nem akartak közösködni, nem akartak hivatalosan együttműködni, de azt sem akarták, hogy megbukjon, és ezért kívülről támogatták, tulajdonképpen a koalíción kívülről támogatták a pártot. Hát nagyjából így néz ki most a politikai térkép. Én azt hiszem, hogy fogok egy hosszabb videót csinálni csak a Likudról, mert egy nagyon-nagyon érdekes párt tulajdonképpen a történelme, és ahogy mozogtak, és amivé vált a Netanyahu család vezetése alatt az elmúlt években. Köszönöm szépen, hogy ismét meghallgattatok. Sziasztok!